Tudom, hogy mindenki izgatottan várja a szobor leleplezését, erre már csak negyed órát kell várnunk, úgyhogy én át is adom a szót Fanka Deli Kőházi Ferenc barátomnak, hogy egy néhány rövid zeneszámmal szórakoztasson bennünket. Mindjárt fog ez is. Nagyon szépen köszönöm, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Tehát egy ilyen pont azért, amiért nem csak a stílus miatt, hanem azt hiszem a jelenlegi helyzet miatt nem bronzból van az a szobor, hanem fából, pedig bronzból illene, hogy legyen. Így hát a hangtechnika is szegény ember vízzel főz alapon egy kicsit inkább arra utal, hogy örülünk, hogy együtt lehetünk még így 2012-ben. Úgyhogy én arra kérnék mindenkit akkor tényleg, hogy csak földrajzilag egy 5 másodperc alatt rendeződjünk át annyira, hogy a pólus az nem azért, mert olyan szép lennék és engem annyira nézzék el, csak hogy akit esetleg érdekel az idelásom, hogy itt van még Varga B. Tamás barátom is mögöttem, és akkor tényleg ez csak egy negyedórás kis mutatvány, ezt hozzáteszem, nem is a mi akaratunkból és a mi javallatunkra, hanem tulajdonképpen Ferenc barátom előtt, illetve az esemény előtt tisztelgünk ezzel, úgyhogy mehet is az első dal. A címe nem alkuszom. Akár egy jászkori fiú a nehéz lovasságnak, az alföldi rónáról rontuk a világnak. Azt az útják rólunk, hogy a gyűlölet vezérel, pedig ifelénk csak is a szeretet a vezérel. Ez magyar, ez szívből, angyalok szárnyával én meghalok, de jönnek majd utánam százával. Én csak fog számolni, mennyi az ellenség, megyek amíg élek, hogy szavaim rettegék. Árulók atyak, azok bérencek, hol nincsenek bűnösök, csak is vérencek, míg golódszerű huszár felé élő célpont, de sok ezen suttogják. Igen, ez szép volt, igen, ezt így kell, mert nem lehet nem tenni. Másra ne számíts, magad tudod menteni. A lára ítélt népe mette majd egy hajnalon. Dobszóval érkezek, nem alkuszom. Nem adok egyetlen talut sem. A máséból nekem nem kell egy falat sem. De mi a miénk? Egy szép napon visszajár. Rend az étfajtán, nem lesz külkanyár. Nem alkuszom, nem adok egyetlen talut sem. A máséból nekem nem kell egy falat sem. De mi a miénk? Egy szép napon visszajár. Egy szép napon visszajár. Magyar tudnám, hogy honnan jön a lépő, hogy mi is a valóság, hogy mennyit is érünk, de inkább azt a rohadt mocskos doboz választja éppen, nincs kérdés, nem is vár válasz, a Ungarorum eliminátesz. Tudod, mit jelent, hogy a magyar kiirtasség, én ezért adok jelet, ha én felébredtem, akkor bárki képes, összerakták a tervet, hogy te bizony szétes. Nomádok, betyárok, most meg csőcselék, magas a felbontás, de milyen a töltelék. Matyányi Lajos már a cellában elvézett, bedrogozva mondta, Labanc Puska csövének, éljen a magyar haza, éljen a magyar haza. Itt kong a fejemben, utolsó áramszava, a szemét dob is magyar föld, ha tetszik, ha nem, na te törzsöd kufár, hogy lopod el a hitem. Nem alkuszom, nem adok egyetlen falut sem, a máséból nekem nem kell egy falat sem. De mi a miénk, egy szép napon visszajár, lenn az étfajtám, lenn ez birkanyár. Nem alkuszom, nem adok egyetlen falut sem, a máséból nekem nem kell egy falat sem. De mi a miénk, egy szép napon visszajár. Hiába születsz ezerszer, ha nem itt elalsz, hiába minden győzelem, ha eltart a harc. Gróf Teleki László és a 60 párbaj, egy igaz magyar élet, bármikor halált vállal. Előttem 1000 hajnaú, de én akkor sem félek, mert is oldosok vagytok, viszont vitézek. Vág le a lábam, és puszta kézzel húzom, vág le a karom, és nézd meg a vigyorom. Ahogy rákutsz egy tollan, lemondok mindenről, nem kérek az uzsorából, sem a hitelből, ahogy kartást tűz szakítja. A vörös sinkát úgy viad fel, ki meghallja Kőházi Fankát. Tehetnék sok mindent, mint egy menő rapper, de sok mindent nem teszek, mint egy magyar ember. Legyen pitom rövidebb, ad érezzem a kint, amit sok millió anyagia fiáért sírta, hogy a Klapka légió, mint fantom a sötétben, felélek, sólyom egy oroszlán bőrében, mint Petőfi Sándor, segesvári arcvezőt, ló és kard nélkül, puszta kézzel ölt, aki csinálja utána, ki egy magyar férfi, ki az, mi kiirtásunk, tovább nem nézi, 13 aladi, iszkolás helyett marad, mert bennünk becsület van, nem pedig harag. Bármit mond az kufár, róla bűz emberek, mert a szökésem oka, a haza szeretem, a szökésem oka, a haza szeretem, a szökésem oka, a haza szeretem. Nem alkuszom, nem adok egyetlen falut sem, a máséból nekem nem kell egy falat sem.
sem, de mi a miénk, egy szép napon visszajár. Mert az én fajtám nem lesz birkanyám, nem alkuszom, nem adok egyetlen falut sem. A máséból nekem nem kell egy falat sem, de mi a miénk, egy szép napon visszajár. Mert az én fajtám nem lesz birkanyám. Köszönöm szépen. Az a kormány, amelyik Istent leveszi a zászlajáról, bukásra van ítélve. A rendszerváltásnak nevezett valami után... Nem volt. Igen, tudjuk, hogy nem volt, azért mondtam, próbáltam körülírni. Tehát 1990-ben egy ember, Csengei Dénes, képviselő lett az MDF színeiben. Tanárember volt, értelmiségi, mélyen hívő vallásos ember, aki Cseh Tamásnak írt egy szöveget, egy régi himnikus népi nekünkre, melynek Boldog asszony anyánk a címe. Én ezt a Csengei Dénesféle átiratot fogom elénekelni most. Boldog asszony anyánk, régi nagy pátrónánk, nagy ésségben lévén, így szólít meg hazánk. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Magyarországról, romlott hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Hordoztuk zászlónkat, nem volt rajta áldát, öltözlapultunkban, ingünk csőrhelyjárát. Hirdető helyben nem volt nyugvásunk, az úr édes kevéséhez jó szót sosem találtunk. Magad szépen méreg, magad spérben sólyom, egy megmérgezett sólyom kirepül ajtómon. Minden hajnalban utána nézek, csak egyedre bízom, utas neki fészkek. Én meg öledbe furt fejjel, káromkodó kedven, utoljára mondom, utolsó percemben. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Magyarországról, romlott hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Következő dalt 1605-ben írták. Nézzük meg, mennyire aktuális most. Debreceni Szappanos János írta Erdély fejedelmének. Gyergekben
erős és akar fegyverben, sátor alatt bezünkben. Jó lehet nagy kárban, de az égségságban, magyarok örömében. Jó lehet nagy kárban, de az égségságban, magyarok örömében. Nyerem száz volna, hogy haszon tíz volna, amint körös úgy folyna. Magyarok tetteit, nagy dicső tetteit, megírnám bölcs formára. Nagy szegény magyarok, immár imatmódhoz, egyszer ideje volna. Szegény magyarok, ki már rigatlózom, egyszer ideje volna. Ha jövendőt tudunk, ha igazat tudunk, ott lefen az új órán. Szomszédság szegőktől, magyarság lesz őktől, magyari szabad órán. Az mennyei jó is, így akarja ő is, hogy legyen az megváltás. Az mennyei jó is, így akarja ő is, hogy legyen az megváltás. És akkor... És akkor elérkezett az ünnepélyes pillanat. Én azt gondolom, hogy az induló hangjai előtt egy perces néma vigyázállással adózzunk Horthy Miklós emléke előtt. Isten áldja a kormányzó emlékét. Felkérem Horthy Éva asszonyt, hogy közösen leplezzük le Horthy Miklós szobrát. Thank you.